Mehet. Utána, mert hogyha meg kell állítani. Oké, akkor itt leszünk már. Masszább először. Ez meleg! Kész Jó, vagy? jó van. Még nem. Várjunk. Megvárjuk. Jötsz, mit döntöd a deszkát? Várjál, masszább először. Ez meleg van. Oké, átugrok a shoulderen. Forró a kavics! Ó, király, Bali, gyere! Gyere, állj fel, gyere! Na. De köcsög. Bajna van a vége! Nyugi! Pipáz, jó? Pipázzál! Pipáz! Nem kell. De bajod lesz. Geci. Ez nekem fáj. Bazd meg. Jó.